Alright, megérkeztem, I have arrived. We are going to work on the Rally Trabant. I have replaced the crankshaft a while ago and never really drove it because it doesn't run well. The timing needs to be set and I think it has fuel issues, so I'm gonna go through it today, maybe clean the carbs, set the timing, the points, and hopefully it will be a successful day and I can finally have some fun with this Trabant or sell it in an excellent running condition. Let's get into this. Tranzisztoros tisztult. Látod? Azt hittem hangos. Nem hangos. Legutóbb, amikor mentem vele, nagyon szarul ment. Picit sötét. Van, várom benne még. Azt kell nézni. Itt van a gyújtás. Fasza. Kapott egy kis átvérőt. Oké. Itt van a felső holdpont nagyjából. Innen kell visszamenni 2,5 mm. Vagy 2, mennyit? 2-3-at? 2.2-t írt? Ugye megnézem megint. A felső holdpont, és akkor 1, 2, és valahol itt van 2,2 mm. Hatszöge. Arra volt mozdított az előbb. Most visszafele akartad, nem? Ja, igen. Illetve nem, most igen, és vissza. Túloltunk. Meg 2.15 volt, 2.15. Olyan körül van jó. From 2.6 we went to 2.8 and then went to 2.15. 2,2 lenni, ugye? Nem is jönnek a 2.2. 2 mennyi vagyunk? Most vissza 2,4 körül. Picit akkor vissza, mert 2,15-ről mentünk. Ha ne csökkenteni akarod, akkor arra. Aha, így. Az is mentünk annyit. Nyegít. Ez van. De csak a mentőre, az a szó. Megállító. $2,3 körül. Kettő.